Krisztus Jézus. Mit jelent az? Megpróbálom elmondani röviden, akkor is a testvérek közül a legtöbben ezt már tudnák. A Biblia azt tanítja, amiről az előbb már említést tettem, hogy Isten igazságos, és ő a bűnt megbűnheti. És ami ellene elkövetett bűn, az örök halál, a tőle való elszakítottságot követett. Vagyis a büntetésünk a bűnünk lesz. Isten nélkül akarunk élni, akkor Isten nélkül kell az örökké valóságban is élni. Ezt nevezzük Biblia halálnak. Ez az egyik jelentés. A másik, hogy Isten nem akarja a bűnös halált, hanem azt akarja, hogy éljen. Hogy lehet feloldani ezt a vezetést? Isten igazságos, és a bűn feltétlenül megítélhető. De Isten kegyelmes, és a bűnös mégis életben akarja. Mi itt a megoldás? Ez a Bibliának a szíve, és ez volt a reformátorok leghangsúlyosabb tanítás. A megoldás az, hogy Isten végrehajtja ezt az ítéletet, de nem rajtunk, aki rászol, hanem valaki, aki soha semmit nem követett. Ki van itt? Egyetlen van, Jézus Krisztus. És ha most jól értjük, van a Bibliában erre találás, ha nem is ilyen hétköznapi nyelven mondja el, akkor az történik, hogy az Úr Jézus odaállt az Atya elé, és azt mondta, hogy Atyám. És most bocsássatok meg, hogy személyeskedetben ott belemek magamon. Atyám, ne kelljen a pokolra mennie ennek a nyomorult cserikálmának úgy, ahogy megérdekel, hanem én lemegyek a helyre. Mindazt a bűnt, amit ő elvett, nekem bűntet, és az ő büntetését rajtam hajts végre, neki pedig kegyelmezni. És az Atya elfogadta ezt az ajánlatot. Ezért hagyta el az egyszülött fiút kereszten, ezért kellett fölkiáltani, hogy én is életet, mert Jézus ott lépett a pokolban, amikor neki az Isten fiának át kellett élni az Istentől való elfogadást. És mindez miattam és miattunk történt. És amikor Jézus a kereszten utolsó szavát kimondta, hogy elvégeztetett, akkor elvégeztetett minden ember Isten szerint igazságos büntetése, és elvégeztetett minden Krisztusban tudni jogerős felmentés. Ez a Biblia szíve, és ez volt a reformátorok leghangsúlyosabb tanítás. Mert ez adta a tehetetlenségével küzdő embernek reményt, és ez ad, ami életünk minden kérdésére igazi, Istentől elkészített megoldást. Aki azt hiszi, hogy Jézusnak ez az áldozat személy szerint őre jár és érvényes, és mivel Isten az ő ítéletét Jézuson hajtotta végre, rajtunk már még egyszer nem hajtja végre, azt az ember nevezi Biblia hívő. Azt nem nevezi hívőnek, aki nem mondja kétségbe, hogy van is. Ezzel nem teszünk szívességet. Azt mondja Jakab, hogy az ördög is. Istennek aztán igazán van, és elterjedt. Hinni a Biblia nyelvén azt jelenti, hogy ezt a tényt hiszem, hogy Isten igazság érvényes Jézus halálában, és Isten irántam lesz kegyelmes, érvényes ugyanak, és én ezt komolyan veszem, és ennek az örömével és hálával élünk. Aki ezt önmagában érvényesnek tenni, az szabad. Az bizonyos abban, hogy az ő büntetése végrehajtható. Ezt csak Jézus tudta elvégezni. És Isten csak az ő bűn nélkül egyszülött fiának az áldozatát fogadta el, helyettes elégtételni
mindannyian. Ezért nincs szükség annak semmi módon való kiegészítésre. Ezért nincs szükség semmiféle tevékenységre, aktivitásunkra és egyéb fáradozásunkra a magunk üdvösségére. Hogy olvastuk? Kegyelemről van üdvösségre. Ha hitáltal, és ez nem tőletek van, Isten ajándéka ez. Nem cselekedet, hogy senki sem tudja. Ezért olvasok a Szent Írásban, hogy Jézus egyetlen egy áldozatával örökre tökéletességé tette a megszenteltet. És mi következik ebből? Aki úgy igazán a szíve mélyéig átéli a maga tehetetlenségét. Az, hogy én sok mindent megpróbáltam, hogy megjavítsam magam is nem sikerül. De komolyan veszik azt, amiről eddig így szó, hogy Isten így szeret, és nála készen van az én életem is. Onnan a szívében olyan hála fakad föl, ami nem fogja egy életen át, és ami már képesség is lesz arra, hogy azon, hogy Isten akarata szerint élni. Ezért fejeződik le alapvető gondolatot ezzel, a 10. vers így hangzik, mert az ő alkotása vagyunk, akiket Krisztus Jézusban jó cselekedetekre teremtett, amelyeket előre elkészített Isten, hogy azok szerint éljen. Aki így a lelki halálból új életet lát, aki újra kapcsolatba kerül Istennel, egyszerre fölismeri, hogy milyen cselekedeteket készített el neki Isten. És akkor már elkezd Isten akarata szerint neki kedves módon élni az ő dicsőségében. És erre akkor már képesség is van. De ne felejtsd el, nem ezekért a cselekedetekért kapja majd fizetségkérdőséget, hanem megkapta az üdvösséget. Ajándéka és hálából kész és képes azt tenni, amit Isten elkészített. Még a jó cselekedetek is Isten ajándéka, amiket előre elkészített Isten, hogy azok szerint éljen. És az ilyen ember életében ebből a hiteli döntésből egy szűk elfogyáség van. Mi morál, ami mindig a hitnek a gyümölcse. Ezért hiába való az, amikor próbáljuk megjobbítani az emberek életét. Próbálj már így másképp gondolni. Szedd már össze magad és szeressétek egymást. Nem. Az gyümölcs. Azt valaminek meg kell előzni. A halott nem képes sem szeretni, sem másokért úgy. Amikor ezt a Krisztusban kapható új életet valaki hittel megkap, akkor mozdul, akkor működnek újra a lelki érzékkel. Számomra olyan gyönyörűség, és tele van a szívem Isten dicsőítő, hála adott imádsággal, amikor látom embereknek ezt a lelki feltámadást, hogy addig tényleg olyan volt, mint egy hang. Magyarázhattam volna, amit akartam, tehát ezt mondja, hát legalább otthon ne bántsátok már egyet. Hát aki hozzáadom a legszebben, meg legalább minden halljuk már, így is olyan kevesen vagyunk, és olyan sok az ellenség. Legjobb esetben elvileg egyetértünk, de nem tudok igazolni. Főleg nem tudok, hogy hazudlás és igazi, mélyre hatni bármit. Nem hall. És nem hall meg az igéből sem, az igénylésből sem. Kijönnek ezek a testvérek a templomból, megállapítják, hogy már megint nem volt elég lenne. Vagy miért hívják, hogy szembelet ablakolat felhozat. Ennyi marad meg egy prédikát. Amikor meg föltámad, akkor sorolja, hogy te, nekem az Isten ma azt mondta. Mi mondta? Hát nem XY prédikát. Jó, azt prédikálta. De nekem Isten azt mondta, hogy, és konkrétumokat tud mondani ezt. És nem tesznek valami rosszat, amit már elhatározott, mert megértette, hogy az nem egyezik Isten. És megtesz olyat is, amit magában soha nem tett volna, mert az áldozatot
gondolatait komolyan tudja venni, örömmel engedelmeskedni, és hitelesen másoknak is erről beszélni. A szomorú valóság azonban az, hogy mindenki beszélni fognak. Olyan sokakat hallottam már testvérem, kézzel láttak túlzatosú adásra. Már azért tessék megbocsátani, hát ezzel vagyok én, hát mi az, hogy tehetetlen vagyok a jóra? Hát tettem én már sok jót, nem csak boldog jókat cselekedni. És hát egyáltalán ezt érdemlem én a jó Isten. Ugye milyen távol áll a gondolkodásról, lelkileg halott vagyok, csak az ítéletet érdemelni, de ő nem azt akarja adni, amit megérdemel, hanem kegyet kínál. Kínál, ajánlani. A hitelet megragadni és a magát. Isten az ő igéjéhez készül, végtelen életet, újra és újra igazítani. Bárcsak lenne minél több Isten igéje szerint reforma hív ember, az ilyenekből épülőekből Isten igéje szerint reforma gyülekezetek, az ilyen gyülekezetek alkotnak Isten igéje szerint reforma egyházat, és az ilyen egyházban sok tovább áldás ebben a világban, amelyik tele van lelki halottakkal, akik nem tudják, hogy a halak fiai és az ítélet várják. Pedig Isten így csinálja. A reformáció ne csak visszaemlékezés, hálás visszaemlékezésre nézzük, hanem indítson arra is, hogy igazítsuk életünk dolgát olyan Isten igéjéhez, és majd meglátjuk csinálni. Legyen épített városává, világosságá, sötét világban, sóvá, hová, hálás. Istenünkkel valljuk őszintén, hogy a szívünk mélyén mi is tiltakozunk az ellen, hogy halottak lennénk, hogy tehetetlenek a jóra, és hogy kész lenne a mi szívünk mindig mindenhozra. Könyörülj rajtunk, és segíts el oda, hogy merjünk igazat adni neked. És ne mentegessük magunkat, és ne magyarázzuk a gyengeségeinket, hanem engedjük, hogy mi életet támaszt bennünk. Megvalljuk bűnbánattal azt is, hogy olyan sokszor magunkban bízunk. Mi akarunk megoldani mindent, sőt, meg akarjuk mutatni, hogy mi mindent tudunk. Segíts el minket oda, hogy egész őszintén átéljük a rászorultságot. Hogy mindennél nagyobb szükségünk van. A te kegyelmedet, bűnbocsátó irgalmadat, atyai szeretetedre, és arra az új életet, amit Jézus Krisztus hozott el nekünk. Áldunk téged megváltódunk, hogy előttünk is megnyitott a mennyország kapuját. Segíts minket megnyújtani lelkileg. Segíts minket újra és újra hozzá igazodni a te igédhez. És adni számunkra is a te igéd, hogy ezzel tudjuk vigasztalni, bátorítani, biztatni egymást. És a szavaink mögött ott legyen, ami újjászületett, újjáteremtett, általad megtisztított életünk, mint hitelesítő győztárcok. Köszönjük